Sziasztok! Mi vagyunk a Kölcsey Ferenc Főgimnázium 10B osztályának súlyemelők csapata. Ez a videó a MIFIS 2025-re készült. Kísérletünkben robbanékony rakétát készítettünk mindennapi tárgyak használatával. Most pedig bemutatom a kísérlethez használt eszközöket. Először is szükségünk lesz egy palackra, aminek a kupakjába és az alsó részébe vágunk egy lyukat. A flakon megtöltjük egy kis benzinnel, amit utána meg fogunk gyújtani. Egy hosszabb gyufára és egy gyújtóra. Azért kell hosszabb gyufa, hogy messzebbről tudjuk a palackban keletkezett benzingőzt meggyújtani. Biztonságunk érdekében szabadtéren végeztük el ezt a kísérletet, hogy látványosabb legyen, este készítettünk felvételt róla. Kísérletezésünk során próbálkoztunk különböző méretű palackokkal is. Végül csak úgy sikerült a benzint berobbantani, hogy egy 2 literes palackra vágtunk 2 lyukat, így kapott elég oxigént az égéshez. A kísérlet folyamata a következő. A palackba öntünk egy kis benzint, amit eloszlatunk a belső falain, és várunk egy percet, hogy kezdjen el párologni. Az apró benzin részecskék összekeverednek a palackban lévő levegővel. A palackot úgy helyezzük el, hogy az oldalában lévő lyuk lefelé mutasson és ne legyen elzárva. A benzin-levegő keveréket egy gyufával begyújtjuk. A robbanás egy másodperc tört része alatt végig terjed a palackban, majd a keletkezett nagy nyomáson lévő gázok a 2 lyukon nagy sebességgel távoznak a palackból. A hatás-ellenhatás elv alapján a palackra egy azonos irányú és fordított irányítású erő fog hatni, így ez felfelé és előre fog repülni. Mi a súlyemelők csapata voltunk, köszönjük a figyelmet!